Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ugye már javában zajlik itt az M1-es autópálya bővítése, és hát azt találtam ki, hogy mivel én ugye minden nap Tatabányáról Budaörsre járok dolgozni, reggel megyek föl, délután meg vissza, időről időre adok egy kis helyzetjelentést, hogy éppen hol tartanak a munkálatok. Érdekes lesz ezt így mondjuk a több éven keresztül dokumentálni, mondjuk havi egy ilyen felvétellel, és hát így azok is beleláthatnak a munkálatokba, akik az ország egy távolabbi részén, vagy ugye nem itt az M1-es nyomvonalán laknak, de érdekli őket ugye Magyarország egyik legforgalmasabb autópályának a bővítése. Azt sajnálom, hogy nem korábban kezdtem el így a felvételeket készíteni, illetve dokumentálni, hiszen a munkálatok azok már tavaly ősz óta folynak. Ugye kezdődött a fakivágásokkal, amik tényleg egész télen folytatódtak, még így a legnagyobb hidegbe is ott dolgoztak a fakitermelők, az is elég durva munka lehetett. Aztán ezzel párhuzamosan ugye elkezdték kialakítani a szervízutakat így az autópálya mindkét oldalán, hogy ne az autópálya forgalmát lassítsák ezzel. Majd következett a leállósávoknak ugye az újraaszfaltozása, mert ugye most is oda vagyunk terelve, és hát jelenleg most az van, hogy a belső sávok vannak ugye lezárva, mert hogy a szalagkorlátokat is részben szedik ki, illetve ott is már eltűntek a növényzetek, és hát vannak helyek, ahol végig van aszfaltozva, de tényleg egész komolyan, nagyon mélyen lehetett látni, majdnem egy méter mélyen kiásták ugye az útalapot, és akkor úgy aszfaltozták újra. Úgyhogy jelenleg itt tartunk, ugye már részben át van terelve a túloldalra is az egyik sáv. Úgyhogy itt tartunk most. Hát így a reggeli felvételen az útszéli munkákból nem sok minden látszik, hiszen szemből süt a nap, de jövök majd visszafele, akkor talán majd jobban fog látszani majd ott Tatabánya térségében, mert egész komolyan elkezdték bontani ugye a hegynek az egyik felét, ahogy ugye be kell vágni egy kicsit, és a másik felét meg ugye már lassacskán töltik fel, ezt majd a délutáni felvételeken majd jobban lehet látni. Nyilván bele van gyorsítva egy kicsit így a videóba, hiszen elég unalmas lenne ezt így oda-vissza megnézni, de arra gondoltam, hogy havonta egyszer mondjuk készítek egy ilyen kis videót az éppen aktuális helyzetről, ha nem is mindig így a teljes pályaszakaszról, így felgyorsítva, hanem mondjuk egy ilyen látványosabb vagy érdekesebb munkafolyamatról jelentkezek be, vagy mutatom majd meg, esetleg ha olyan helyen van, akkor mondjuk meg is állok, hát nyilván nem az autópályán, hanem az autópálya mellett, vagy ha éppen úgy van, akkor egy pihenőben, és akkor így nyomon lehet követni majd mindig a változásokat. Úgyhogy jó szórakozást, sziasztok!